bring yourself into immediacy of this Hozd moment. vissza magadat ennek a pillanatnak a azonnaliságában. Without Hozd vissza magad, repetition, without judgment, anélkül, hogy ítélkeznél, vagy without ismételnél knowing bármit is. anything at all. Anélkül, hogy bármit is értelmeznél, vagy tudnál. Unknown presence, Ismeretlen jelenlét. not even that. Még ez sem jó kifejezésre. Discovering second after second. Fedezd föl a pillanatot pillanatról pillanatra. Nothing stays. Semmi sem állandó, semmi sem Everything marad itt. disappears. Minden tova tűnik. Appears and disappears immediately. Megjelenik, és abban a pillanatban már el is tűnik. When there is no time for thinking. Amikor nincs idő arra, hogy átgondoljuk a dolgokat. No time for problems even. És így nincs idő a problémákra sem. Pure enjoyment of this moment. Tisztán élvezhetjük ezt a pillanatot. Ever fresh. Mindig frissen. Coming and going. A jövést és a menést. Feel this aliveness. Érezd át ezt az életteliséget. Where nothing is yours. Itt semmi sem marad meg. There is no claiming of anything at all. Semmi sem a tiéd, semmit se birtokolsz itt. No belonging. Semmi sem tartozik hozzád. It's all gone. Minden tova tűnik. All disappeared. Minden eltűnt már. And new. And old. And new and old. És új, és régi. És régi, és új. Ever fresh. Mindig megújul, mindig friss. Immediate. És azonnali. And gone. És már eltűnt. And just witnessing of all this show passing by. És mindennek a shownak, műsornak csak a tanúja vagyunk, hogy minden elmúlik, és minden a szemünk előtt történik. Not even time for comments. Még arra sincs időnk, hogy kommenteket fűzzünk az eseményekhez. It's all gone. Mert már hova tűntek, eltűntek. See if you feel this way alive or not. Vizsgáld meg, hogy élettenek érzed-e magadat. Így, ahogy most vagy. Maybe you're watching past right now. Lehet, hogy éppen a múltban időzöl, a múltat szemléled. Some old thoughts. Régi gondolatokat. Just leave it. Hagyd most őket. Leave it. Hagyd őket. And allow this aliveness to unfold.
hagyd, hogy ez az életteliség megmutassa magát, és kibontakozzon. It's all gone. Mert már mind eltűnt. You are here now. De te itt vagy. Most. Nothing here is for thinking. Semmi nincs itt, ami gondolkodásra késztetne. For dwelling. Hogy bármibe is beleragadj. It's all gone, it's all dead. Már mind halott, már mind eltűnt. It has no use at all. Nincs szükség rájuk, és nincs Whatsoever. értelmük, bármi is legyen az. Don't believe the thoughts you see. Ne hidd el a gondolatokat, amiket látsz. Just let them pass. Csak hagyd, hogy tova tűnjenek ők is. Come and go. Hagyd, hogy jöjjenek és elmenjenek. Don't look with intention. És ne úgy Let szemlélődj, them pass. hogy szándékod legyen benne, érdeked legyen benne. Csak hagyd, hogy eltűnjenek maguktól. It's all gone. Hiszen már el is tűntek. Ever fresh. Így mindig új és friss érkezhet. This way you are as a child, as a kid. Így gyermek tudsz lenni. Always new. Mindig új Fresh. és friss. Keen, interested. És Astonished, amazed. mindig elámulsz azon, ami történik, mindig úgy Experiencing. rácsodálkozol, ami történik, és felfedezed minden új számodra, mint egy And gyermeknek. forgetting immediately. És utána elfelejted azonnal. Not collecting anything. Nem gyűjtesz semmit sem. Not holding. És nem tartasz, nem birtokolsz semmit sem. No position. Nem birtokolsz semmit. Knowing nothing of what's going on. És nem tudsz semmit sem arról, ami történik. Available. What's next? Let's see. Csak látod, hogy jönnek az új dolgok, jönnek a következő Welcome to dolgok. Szatszang again. So, Itt van az újabb how can I szatszang. help you? How can I serve you? How can I be a help? Újból szatszangon vagyunk. Kérdésem hozzátok, hogyan tudok nektek ezúttal segíteni? If anybody Ha bárkinek is van has some idea, bármilyen ötlete, elképzelése, just bring it on. csak egész nyugodtan lépj elő vele, és tárd elénk. We have only 5 days. Csak 5 napunk van, ne feledjük. It's not much time. Nem túl sok idő, So if something is bothering you in this matter, ha zavar téged valami ebben a témában, be brave and bring it on. szedd össze a bátorságod, és tárd elénk.
talán kicsit hosszúra sikerült a bemutatkozó etapom. My introduction was a bit long when we did it yesterday. Yes. Igen, It's okay. de ez rendben It van. was perfect. Teljesen tökéletes volt. Kicsit visszatérnék rá, mint egy kérdésként föltenni. I will come back to it to put it up as a question to you. Hogy nem egészen vagyok benne biztos, hogy kell-e. I'm not 100% sure about it, if I need to. Okay, make it yourself as clear right now in your presence, as clear for you first as possible, ebben okay? a pillanatban próbálnak Because it will be teljesen help tisztán megfogalmazni magad for you számára, and és for minél all of us. egyszerűbben, mind magad Because számára, mind számunkra. the clearer it is in your head, Minél tisztább a fejedben, amit kérdezni szeretnél, you are more available to hear your answer, because it's annál going to be inkább your answer, not mine. fogod hallani a választ discovery. rá, mert valójában ez a saját válaszod lesz, amit meghallasz a kérdésedre, So, amit felfedezel. be precise even in this very much. Tehát pontosítsál, amennyire csak tudsz. Abban nem vagyok biztos, hogy kell nagyobb erőfeszítést tennem, mint ami... I'm not sure if I have to make more effort than mint ami Easy. egyébként önmagától Easy. jön. then that would come just naturally. Yeah, naturally, for sure. Igen, a természetes az út. Yes. Igen. Tehát, hogy elég beérni azzal, ami önmagától megnyilvánul, és hogy nem kell rohannom semmi után. To be satisfied with what appears by itself, and I don't have to run after anything else or anything more. You are satisfied with what appears, and you don't have to run away after, yeah? Megelégedsz azzal, ami megjelenik, és nem kell futnod vagy keresned utána, vagy... Okay. Igen? Nem tudom, hogy ez mennyire élhető. Is it livable like this? Is it possible to it live wasn't like your this? statement. It wasn't your statement that you are actually satisfied with what you see. Ez nem egy kijelentés volt számodra, hogy elég az, ami önmagától megjelenik. Ez inkább egy kérdés, hogy lehetséges-e, hogy ezzel megelégedett legyél. Inkább kérdés, mint kijelentés. Yes, it's possible. A válasz, hogy igen, it's possible lehetséges. To be absolutely satisfied teljes mértékben elégedett legyél azzal, ami történik. And what is most important, és ami a legfontosabb, it doesn't have to be anything which normally some people will look for. Nem kell valaminek különös dolognak kell, amiért az emberek keresnek, nem kell különlegesnek lennie, vagy csodálatosnak. It doesn't have to be super great. Nem kell szupernek lennie. You can be totally satisfied teljes with mértékben elégedett lehetsz lehetsz azzal, ami van és ami történik. But in my seeing there is az only én one látásomban csak egyetlen egy kondíció van. Because if you are not knowing yourself, ha nem ismered az önvalód, if you are not recognizing your essence, ha lényegiségedet nem ismered, nem realizálod, you may try to live this way. Akkor megpróbálsz majd így élni. You may even try to pretend to yourself this way. Elhiteted magaddal, hogy így élsz. Consciously, unconsciously, tudatosan even lie vagy to tudattalanul that it is so. hazudsz magadnak, hogy ez így van. But really, de valójában, when you see how it truly is, amikor látod, hogy tehát hogy van ez valójában, mi az igazság, ez a legcsodálatosabb dolog, amit lehet elérni. Ez az én tapasztalatom. That suddenly, from some time of my life, hogy hirtelen, valamikor az életemben, I started being satisfied with anything. Elkezdtem elégedett lenni bármivel is.
bármi is történjen, azzal elégedett voltam. But this condition was, de a feltétel az volt, a kondíció ennek, that I really deeply understood, hogy nagyon mélyen megértettem, that I am not that what is seen. Hogy én nem az vagyok, ami látható. That I cannot be that én nem what lehetek is seen az, ami látható. That's why és ezért this relief came. Ez a felszabadultság érkezett. And the satisfaction, or this, és a megelégedettség. This satisfaction came because of that only. Vagy inkább felismertem, hogy az elégedetlenség ezelőtt ezért volt. Amikor fölfogtam, hogy ez és ez. It's not me. Ez nem én vagyok valójában. It seemed to be me. Úgy tűnik, mintha én lennék. This seemed to be me. Ez is úgy tűnik, mintha én lennék. But this is not me. De valójában én nem ez vagyok. If I don't believe it is possible to be fully satisfied. Ha nem hiszem el, hogy lehetséges teljesen elégedett lenni az életben. I don't believe really it's possible to be satisfied. Ha nem hiszem el, hogy teljesen lehetséges elégedetnek lenni. If you are identifying yourself with the body and the mind. Hogyha a testtel és az elmével azonosítom magamat. I can only say that people azt mondhatom, hogy azok az emberek, akik ezt állítják, azok önmaguknak hazudnak. It's not possible nem lehetséges, hogy elégedett legyél, mindaddig, amíg azt hiszed, hogy ez a test ugyebár meghal, és azt hiszed, hogy te ez a test vagy. Hogy lehet addig elégedetnek lenni? Lesz félelem a betegségtől, a haláltól. Natural, it's gonna be very természetes, fear. Természetes félelem. But when you realize de amikor felismered, that this is really not you, hogy ez valójában nem te vagy, and when it's not gonna be a concept in your és akkor nem lesz a látásodban ez a koncepció, te egész egyszerűen tényként felismered ezt, then the fear disappears, akkor az félelem önmagától eltűnik. And natural contentment with whatever és természetes elégedettség jelenik meg azzal kapcsolatban, ami van, és ez itt lesz veled onnantól. So if I could do one thing, hogyha egy dolgot tehetnék csak, I would put my interest az érdeklődésemet oda tenném, into investigation of what's going on here. Hogy felfedezhessem, hogy mi is történik itt valójában. Why am I not satisfied? Miért nem vagyok elégedett? Why am I not happy? Miért nem vagyok boldog? Because I believe I'm the person. Because azért, I believe mert I'm a the személynek body. hiszem magamat. Azért, mert a testtel azonosultam magam. Always wants something. A személy és a test mindig akar tőlünk valamit. But if you are able to see those wants, de ha képes vagy látni ezeket a what dolgokat, is the power within? Onnantól kezdve milyen erejük van, ha mindezt látod? What is the power within you right now which sees satisfaction and dissatisfaction? Mi az az erő benned, amin keresztül láthatod az elégedettséget és az elégedetlenséget? There has to be something stronger. Kell lennie benned valaminek, ami erősebb, amelyik mind a kettőt túléli. Your satisfaction az elégedetlenségedet és az elégedettségedet is. You had a lot of moods in your life. Rengeteg hangulatot volt már az életedben. De valami látta, érzékelte ezeket a hangulatokat. Tehát ezek szerint semmelyik hangulatod nem írhat le téged végső leírásként, hogy te ez vagy. I believe we all feel that there is something. Mindannyian érezzük szerintem, hogy van bennünk valami felsőbb rendű, felsőbb. From where? Honnan érzékeljük ezt? Different moods are seen. Honnan láthatjuk a különböző hangulatainkat? Is it only an interpretation, this thing, what I'm saying, or this is your experience actually? Csak egy értelmezése annak, amit én most mondok számotokra, vagy pedig ez a te saját tapasztalatod is és megélésed. Kérlek, ellenőrizd le most. Of course, the mind is checking this way. Persze az elme is be akar. Is trying to jump here, trying to jump there, ide akar ugrani, oda akar ugrani, amoda akar ugrani. Tehát ő is szeretne kapcsolódni ebbe az elemzésbe. Right now. De az elmének ezt a tevékenységét is képesek vagyunk észlelni. We can follow this direction. Tudod követni ezt az irányt? We can follow this azt az irányt is képes vagy követni. We can bring our attention here. A figyelmünket ide tudjuk hozni.
From where is it happening? De honnan történik mindez? I don't even ask this question to find the answer. Nem is azért kérdezem meg ezt a kérdést, hogy arra valamilyen Because választ you know adj. that the answer is here, sitting already. Mert egész egyszerűen itt ül előttem már a válasz, és ezt te is tudod. This answer is before answer will be given. Ez a válasz, ami itt van, az before már azelőtt itt van, hogy választ will adnál. be given, there is already an answer. Mielőtt bármilyen válasz érkezne, a válasz már mindig is itt volt. És ez a válasz a kérdésre, ami nem a múltban, nem a jövőben van, nem később érkezik. We are hypnotized by our thoughts. Hipnotizálva vagyunk a saját But gondolataink just által. right now, see that whatever you will think, De csak it is lásd not meg, this. hogy bármi is, amit gondolsz, az nem lehet ez. Whatever will manifest in a moment in Bármi your is head, jelenjen meg ebben a pillanatban, description. vagy a fejedben, ez mind csak összezavarás. And there is no truth in it. És nincsen igazság It's just benne. assumption of something Ez which csak already megállapítás is. valamiről, ami már alapból itt volt. And we buy those assumptions. És ezeket a megállapításokat nagyon könnyen megvesszük, pedig ezek halottak. And we suffer because of those És things. utána szenvedünk often. ezek miatt, a dolgok miatt, legalábbis nagyon gyakran. Because we buy those statements. Mert megvesszük ezeket az állításokat. Forgetting Elfelejteni, that something hogy valami is listening to those thoughts. hallgatja ezeket a gondolatokat. So there has to be something prior. Akkor valaminek itt kellett, hogy lennie, hogy meghallja őket. Stronger than satisfaction and És erősebbnek kell lennie, még azon érzeteknél is, hogy elégedett vagyok, vagy elégedetlen. You will never find satisfaction this way. Sosem találsz elégedettséget ilyen módon. In mind way, you will never Az find elme satisfaction. útján sosem találsz There elégedettséget. can be happiness like this. I will show you. Lehet boldogság ezen az úton, megmutatom. So you are asking me about Azt the kérdezed, satisfaction. hogy lehetek-e elégedett. And I can try to bring you mind satisfaction. És megpróbálhatom neked az elme And we will verzióját try to odaadni. produce this satisfaction here. És akkor megpróbáljuk right now. legyártani ezt az It's gonna elégedettséget be itt és most. satisfaction. De ez here. valójában elégedettség lesz? But is it really happiness this? Tényleg ez a You'll boldogság? be tired of entertaining this all the time. El fogsz fáradni benne, hogy You have to fenntartsad ezt. produce it. To all Létre the time be kell happy, hoznod, satisfied. hogy mindig elégedett Satisfied. legyél valami. After a while you'll be És egy just idő után tired. csak egész egyszerűen bele fogsz fáradni. It's not true happiness really. Ez nem az igazi boldogság. And eventually you will get valójában tired El fogsz and the fáradni, opposite will come. és utána átfordul a mérleg másik nyelvébe, és az fog megérkezni. So this is not the direction we are looking. Tehát nem ez That direction az irány, is amiben nothing. nézünk. It's dead. Mert ez egy halott irány, It comes errefelé and nem goes. nézünk. Ez csak jön és It has megy. to go. És ezért el is It's kell, for a hogy moment tűnjön. happy, then for a moment Egy unhappy. pillanatra boldog, a másik pillanatban nem boldog. So we want to find happiness here. Azt akarjuk megtalálni itt és most, az igazi boldogságot. But what if we forget about the object? Satisfaction, És mi dissatisfaction. van, We hogyha just forget it elfelejtjük for a a moment. tárgyakat, egész egyszerűen az elégedettség, Forget it. elégedetlenség fogalmát. Csak elfelejtjük, elengedjük Drop most. it. Engedd el. Is it easier there? Könnyebb lett? Egyszerűbb. Kicsit hangosabban, bocsánat. Egyszerűbb, igen. Yes, much more easier. Yes. This is the direction. And this is Igen, ez az the igazi answer. irány, és ez valójában a válaszod is. This is the only answer which Ez gives az peace. egyetlen válasz, You know nothing, you ami have a nothing. békességhez vezet. Nem tudsz semmit, You don't have to know anything. és nem is szükséges, hogy You don't have tudjál to bármit protect is. anything. Így nem kell semmit sem megvédened. And don't let your mind to claim it or És to know it. hogy az elméd birtokba vegye, vagy azt mondja, Or hogy to én ezt make it ismerem, tudom. Another theory, Hogy újabb another teóriát something.
egy újabb valamit kreáljon belőle. Hagyd, hogy élő maradjon, vagy hogy itt legyen most. This is the answer. Ez a válasz. And you don't even know if you have it, no? És azt se tudod biztosan, hogy egyáltalán a tiéd. You have no answer, but you are an answer. Nincsen válasz, és mégis te vagy a válasz. This is the direction. Ez az irány, ami működik valójában. And things will unfold, and you can stay like this. És a dolgok, ahogy kibontakoznak, te egész egyszerűen maradhatsz csak így. Beyond. Mögötte. But did you run away from this room? De elfutottál a szobából? No. Nem. Did you suppress something? Valamit elfojtottál? Or you are not bothered by unnecessary things? Nem izgatnak a jelentéktelen dolgok. Is this answer satisfactory? Ez a válasz, ez elégedettséggel tölt el? Részben igen. One part yes. Részben meg további kérdéseket. But it raises more questions. Okay. Does it? Okay. Does it? Igen? Igen. Yes. Bring me one. Akkor halljunk egyet belőlük. Rendben. Oké. Tehát, hogy látni ilyen dolgokat. I can see things like this. De hogy nem bevonulni ezekbe. But not to get involved with them. Szóval, hogy egy darabig megy, de aztán... For some time it works. Mintha rákényszerülnék foglalkozni vele. But it seems like something... It's a habit. Something comes up, yeah? Csak egy szokás, hogy valami följön. He just said that something makes him deal with them. Like until one point he can go with it, not to deal with them, but at one point he has to step in and get involved with them. For some like he's forced to involve. Yeah, but just be more present in that moment. Csak legyél jobban jelen ebben a pillanatban. Just be more present. So for some time you were fine. Egy ideig jól vagy, ugye? And next time be that present to see what disturbs, what és comes. legyél annyira jelen, hogy még azt is meglásd, hogy mi az, ami zavar téged, and ami see what's stronger. És nézd meg, hogy mi az erősebb. The thoughts, the habit, or a gondolatok, a megszokások, vagy te magad. I love Szatszang for that. This is so alive. Azért szeretem a Szatszangot, mert nagyon élő, nagyon so életteli. Tele you van have élettel. to be that present. Annyira jelen kell lenned, mint Szatszangon. And then that something comes and you said, but this, look at this. And then you are that presence. És megvizsgálod, és annyira jelen vagy, hogy látod feljönni a dolgokat. És a jelenlétedet nem fogja túlélni az, ami megérkezett eléd, hogy megtekintsd. Láttad a jövetelét, és azt is látod, amikor eltávozik. Jön és elmegy. Jön és megjön, de én nem csinálok semmit, csak látom. But something maybe doesn't want this. De lehet, hogy valami belül nem szeretné mindezt. Or not. Or maybe does actually. Vagy nem, vagy esetleg szeretné. We like our dramas often. Néha szeretjük a saját magunk által kreált we drámákat. We like our dramas. Yes. Igen. I know. Ismerem we ezt. Like it. Egyszerűen szeretjük őket. Igen, hogy sokszor van az, hogy ér valami hatás, és... A lot of times I get some sort of influence. Tudom, hogy ilyenkor mi kapcsol be bennem, I know what switches on in me. Meg tudom állítani. And I can stop it this way. Ilyenkor van egyfajta tudatosság. There is some sort of awareness to stop it. De lehet, hogy később, amikor meg már nincs. But maybe later on, when I don't have this awareness.
akkor meg lejátszódik az, amit ott előbb megállítottam. But you know what? We are making a mistake right now. Tudjátok, mit hibát kivetünk el ezzel? We are making a mistake because we talk past or future. Mindig a múltban beszélünk, és a jövőben. Mindkettő halott. It's completely teljes mértékben halott. We talk either past or future. Általában vagy a múltról beszélünk, vagy a jövőről. Arról beszélünk, hogy volt, és arról beszélünk, hogy hogyan lesz majd velünk. We just talk habit. De ez csak egy megszokás, hogy így beszéljünk. This is a moment. Ez a pillanat, ami fresh itt van. And alive. Teljesen élő és see how friss. You are surviving this way now. Hogyan éled túl most így. Don't bring your past stories into this because ne hozd be a jelenbe a múltnak a sztoriait. It's all dead. Már halottak. And maybe from this moment it's lehet, not gonna be this way. Hogy ebben a pillanatban nem is úgy lesz, mint ahogy volt. You don't know. Nem tudhatod. Let's not go to the same loop of it was like this újból 2 years és ago, 3 years ago, a year ago, a month ago, and it's probably gonna be tomorrow. És lehet, hogy holnap után is így lesz majd. No, maybe not. Lehet, hogy nem. It's one moment. Ez only now. Pillanat, nothing. Csak a all most past van. is dead, forgotten. Mindent elfelejtettünk, ami a múltban volt, ez már halott amúgy is. It's all fresh now. Minden teljesen új és don't bring the past. Friss. Ne hozd ide a múltat. Let life amaze you. Let this moment amaze you. And be open for completely new. Úgy, hogy te valami teljesen újat mutasson. Be surprised even yourself. Lepjed meg magadat e módon. And the future? És a jövő? What is this? Mi a jövő? It's also past. Az is csak a múlt, nem igaz? Nobody saw ever be future, ever. Soha senki nem látta még a jövőt. It's just past talk. Olyan, mint hogy a múlt beszélne, a múltat vetítjük ki a jövőbe. Itt és most. It's dead. Halott, nem igaz? Completely dead. Teljesen élettelen. And stay like this. És maradj csak így. Fresh, amazed, open. Friss, nyitott. Unknown. És szórakozzál jól, amint történik, anélkül, hogy tudnád, hogy mi van. Curious. Legyél kíváncsi. Present. Legyél jelen. Alive. Legyél életteli. And then something comes back. És akkor valami visszatér. I'm not interested. Nem érdekel. I'm not really interested. Igazából egyáltalán is érdekel. I'm too happy. Túl or boldog too vagyok. present. Túlságosan jelen vagyok. No. Nem foglalkozom vele. Tomorrow? Jövő, holnap. No. Nem. This. Ez. This. Ez. Is it bearable? Elviselhető? And stay like this. Hogy maradj így.
Mi van akkor, hogyha a tudattalan tartalmak? What if the unconscious things that are in the unconscious? Things that are in the unconscious. A legnagyobb akadályai annak, hogy a jelenlétben legyek. Burdens to be present. Itt gondolok a gyerekkorban my childhood. Elszenvedett szorongásra, fájdalmakra, amiket gyerekként el kellett folytani. Pain and things that I suppressed as a child and things that happened with me as a De child. most valami triggereli, és something triggers them, so they. És ezért azok az érzelmek újra előjönnek. So these emotions come up again. Szorongás vagy dű formájában, amiket nem tudok kontrollálni. Tehát nem tudok a jelenben lenni. And it comes up like anger, and I cannot control them. And also. Tehát Sri Nisargadatta Maharaj könyvében is olvastam. Nisargadatta Maharaj's book said. Az I am that. In the I am that. Hogy arra figyeljünk, hogy a tudattalan ne legyen akadálya a tudatosnak. Shouldn't be the burden for the conscious. De ha tudattalan, akkor eleve nem tudok mit csinálni ellene. I cannot control it, I cannot do anything with it, because it's unconscious. És bevonzom ugyanazokat a szituációkat, vagy embereket. And I trigger the same situations or yeah. You are triggering the same situations and people. You are yourself doing it. Tehát te magad csinálod ezt? Te vonzod be őket? Or you are actually being triggered. Vagy valami téged vonz be, téged aktivizál. So you are hát the most doer a COVID alatt volt egy te csinálod a cselekvéseket? Te vagy a cselekvő? If you are a doer of those actions, ha te vagy a cselekvő, right now, amit állítasz, then you would be very clever to say, okay, akkor nagyon that's it, stop. okos vagyok, és vagy ezek azt mondhatod, ilyen fájdalomtestek. It is pain bodies. These are pain bodies. Yes. Igen. Yes. Tehát azt is figyeljem, a fájdalmat? I should just watch the pain or witness the pain. No, I would like to explore this I which you. Inkább az alanyra koncentráljuk, erre az énre, aki megnyilatkozik. Ezt vizsgálnám meg. Which you said you have no control, or you have control. Amire azt állított, hogy kontrollt tudod tartani, vagy nem tudod kontrollálni. Ki lenne a cselekvő itt? Ki lenne az az alany, aki végrehajtja ezeket a cselekedeteket? Ki az? Az elme tudattalan tartalmai. The mind's unconscious contents, yes, contents of the mind. Unconscious contents. Okay, so then unconscious contents of the mind. Content of the mind is trying to get rid of content of the mind. Az elme tartalma megpróbál megszabadulni az elme egyéb tartalmaitól. Tehát az elme tartalma trying to get rid of the content of the mind. Megpróbálsz megszabadulni az elmének a tartalmától. Milyen eredményt várhatunk ettől? There will be more content. Még több tartalommal telik meg. It's not the engine which will bring you any solution. Nem ez az a motor, vagy nem ez az eszköz, amin keresztül so when you said that I have to be make it unconscious or something like that. Hogy a tudattalant tudatossá kell tennem. Ugye mondtál valamilyet. Ez az én, aki azt állítja. Which gonna bring some result, or which ezen az énen keresztül milyen eredményre számíthatunk? Hol van ez az én most? Az én maga, aki ezt mondta. How we gonna treat this pain body? Hogyan fogjuk ezt a fájdalomtestet kezelni, kérdezi. Tehát amikor benne vagyok a szituációban, when I'm in the situation, akkor ez egy lefagyok, tehát ez egy benragadt energia. It feels like it's a stuck energy. Okay. Yes, I was just trying to point that arra próbáltam rámutatni, if we use the mind to try to get rid of the mind, próbáljuk használni arra, hogy az elmétől megszabaduljunk, semmilyen eredményre nem fog vezetni. So at first just relax először csak egy picit relaxáljunk,
relaxálj. Hát nyilván itt oké, mert béke van, of meg course, boldogság. here it's easier because here there is peace and happiness here. Now. Really? Tényleg? I don't know. Nem tudom. Yeah, just let's make it easier. Let's make it easier because if we read so many books, those books can be also a burden for us. Nagyon sok könyvet olvasunk, akadályá válhat számunkra a sok tudás, amit a könyvekből szereztünk. And let's see if they are not too complicated. És nézzük meg, hogy nem csak esetleg túl komplikálják a dolgokat. Most. My invitation is not to use arra hívlak force. Most, hogy ne használjunk erőt. Right now, and not to try to change anything. Ne próbáljunk meg megváltoztatni semmit sem. For a moment, just csak don't egy change pillanatra. anything and don't use ne változtass meg semmit, és ne használj erőfeszítést most. Allow this body to engedd meg a testnek, hogy be here, hogy egész egyszerűen csak itt legyen, és átérezze. From where do you perceive this? Honnan észleled mindezt? From where do you perceive this body? Honnan észleled a testedet? Most az elmémből már feszültség van bennem. I see it from my mind because I have stress in myself right now. Nem tudom kiiktatni az elmét. I cannot switch off the mind. I don't ask you to switch off the mind. Nem arra kérlek, hogy kikapcsold az elmédet. No, don't switch off anything. Nem szükséges, nem kell semmit se kikapcsolni. But do you see the mind expression? Látod azt, hogy az elme kifejező magát? Tehát, hogy éppen az elme kifejezi magát? Are you aware of the thoughts? Of your thoughts? Tudatában vagy annak, hogy milyen gondolatok vannak most benned? Ezeket az látom, igen. Yes, I see these energies. Érzem. Or more I feel them. Okay, so don't focus yourself so much on what's happening right now. Koncentrálj most nagyon arra, ami éppen történik. Csak engedd meg, hogy történjen. But notice that something is aware of what's going on here in this room. De vedd észre, hogy van egy tudatosság, ami tisztában van azzal, ami itt történik ebben a teremben. But not only this body, valami tudatában van ennek a testnek is ebben a pillanatban. You see also here, you see this body? Ezt a testet is látod. You are able to perceive all the room. Mindent, ami a szobában vagy képes vagy észlelni, tapasztalni. You started speaking like how the only thing which is happening is this. Mint hogyha csak ez az egy like dolog the only létezne. Thing which is happening is ami this. történés, az csak ez, ami itt van. But just loosen this for a moment. De ezt most egy picit engedd el. Are you present of the room here? Tisztában vagy a szobában levő többi dolognak is? Mm-hmm. So there is something naturally aware. Tehát valami természetesen tisztában van, érzékeli a dolgokat. Do you feel easier when you focus on awareness all around or not? Könnyebb neked, hogyha a tudatosságra koncentrálsz, ami körülvesz? Könnyebb, hogyha olyan emberek között vagyok. It is easier if I'm with a group of people that there is only this. De csak ez az egy létezik. There is no yesterday. Nincsen tegnap. The only thing which is alive here csak is this. Az egyetlen élő dolog, ami itt you van are trying most. To mentalize this. Próbálod elméből fölfogni, hogy volt tegnap. How you should do it for tomorrow. Vagy hogy fogom majd a jövőben csinálni, vagy hogy csináltam a múltban. There is nothing else. Csak az egy dolog van, ami itt van. Semmi más nem létezik. Because otherwise we could just talk and különben talk csak and beszélhetnénk talk, és beszélhetnénk, de nem lenne vége ennek a beszélgetésnek. Because you will always find something from the past. De mindig találnánk valamit a múltban. De ugye ez az a félelem, ami nem... But there is still this fear. Ez a félelem, ami? Nem tudok feloldani. Tehát nincs meg a biztonságérzetem. Cannot delude this fear. I don't have security. Because this fear is here. Szerintem Bea említette ezt yesterday Bea a témát, said about this topic, about the fear. Okay, but you are changing the subject. Did you notice? De most megváltoztattad a tárgyat. You wanna lead. You want to lead. Szeretnéd, hogyha a témát te adnád, vagy te vezetnéd. Are you able to lose the lead for now? Mert azt gondolom, fel tudod adni a kontrollt, azt, hogy te irányítsál egy pillanatra? You want to be a leader of this. Irányítani szeretnéd ezt a pillanatot, nem igaz? It's like this, follow me, Nitya, follow me. Így és így szeretném, hogy történjen. Nitya, gyere és
Csináld azt, ahogy én szeretném. Én arra hívlak. You know how it is to walk this way. You know it well. Azt tudod nagyon jól, hogy milyen, amikor így csinálod. We can try most próbáljuk to see meg, different angle. hogy egy másik szögből nézzünk rá. But then you need to follow a bit. De akkor egy picit neked kell most követni. How about this? Are you interested? Tetszik ez? Megpróbálod? De ki követi? What? But who would follow? Who would follow? She's clever, huh? She's clever. Nagyon okos. This is the mind, you see? Ilyen az elme. The obvious is here. A nyilvánvaló the itt obvious van. is here, and that will find all possible ways. Mindenféle utat megragad. To lose the track. Hogy az útról letérhessen, ami nyilvánvaló. Érzékelitek ti is? Tehát, mert hogy az elme követi, tehát hogyan ez a kérdés, hogy hogyan kapcsolom ki. How can I switch off the mind then? Yes. Kedves elme. Would you like to go for a walk with me? Szeretnél sétálni velem most? I'm inviting you for a walk. But then you will follow me for a while. És akkor követni fogsz egy ideig. Then you'll follow me for a while, and then you can take a lead. Egy picit kövess engem, és utána átadom az irányítást, és utána majd te fogsz majd irányítani, jó? Most azt, ahogy nevettünk, most tényleg lelazultam. As we had this good laugh, I got loosened up, so it feels good. Okay, so we can go for a walk together when sétálhatunk we'll be együtt, ready, amikor készen állsz, open, és nyitott vagy, és boldog vagy, és elérhető, to walk with me. hogy együtt sétálhassunk, erre kérlek. But there are some rules you have to follow. De vannak szabályok, ha együtt sétálunk, amit követned kell. Készen állsz? Igen. Yes, I am. Okay. Rendben. So whoever wants to join. De bárki, aki szeretne sétálni velünk, az jöjjön velünk most. Okay. Rendben? So the mind will be jumping and trying to interrupt. Az elme ugrálni fog, megpróbál elterelni az útról. But you are following for a while. De most egy ideig eldöntöttük, hogy együtt sétálunk. So you see what a miracle is happening right now. Lássuk meg, milyen csodálatos dolog történik most. Because this is a miracle which is mert ez already valójában egy started csoda, happening. ami már most elkezdődött. You said, okay. Azt mondtad, rendben. Inside, I allow for a moment megengedem not egy to be a pillanatra, leader. hogy egy ideig nem irányítok. This is a gap already. Ott már van egy rés, nem igaz? Shaky. Remegés. Feels scary. Ijesztő, feels mi lesz? Weird. Furcsa. There is a gap. Van egy rés. I'm able to follow. I'm not gonna be a leader for a moment. Nem fog irányítani egy pillanatra, csak követek. So already you allow már ezzel megengedtél different power than thought. Egy másik erőt, ego, mint a gondolat, és mint az habits, ego, mint a megszokások. To surprise you. Hogy meglephessenek. So first rule is you know nothing. Az első szabály, semmit se tudsz. And the mind is not your God, is not és az elme nem az irányítód, és nem az Istened. How does it feel for a moment? I'm just checking. Milyen érzés ez? Most csak lecsekkolom. Könnyed. It is easier. Yes, okay. So far so good. Eddig jó. And anybody else? It feels okay? Többiek to számára? Lose the leader? Elveszteni az irányítást, az irányítás szerepét. Milyen érzés? We are still alive. Még éltek? Yeah? Life didn't stop. Az élet nem állt Nobody meg. Died. Senki se halt meg. And it feels even a little bit easier. És mintha ki is könnyebbednénk. So this first rule that the mind is not our God, tehát not az első our szabály, leader, hogy az elme nem a főnökünk, nem az Istenünk. is a start to any inquiry.
Ez a kezdete bármilyen vizsgálódásnak, önvizsgálatnak. Különben csak beszélnénk. A múlt beszélgetne a múlttal. And there is no stop in it. És ebben nem lenne megállás. When there is no leader, when there is this nincs irányítás, csak nyitottság. I don't know even how to call it. Meg azt sem tudom, hogy nevezzem ezt. Where is your problem? Hol vannak akkor a problémáid? Is it here? Itt really? Vannak most? Nem, most nincsenek. No, there are no problems now. Yes. Igen. De szerintem pont attól félek, hogy majd lesznek. I'm really afraid that they are gonna come back. There's gonna be problems later on. I think your mind afraid of not having a problem. Az elméd attól fél igazán, hogy ne legyen probléma. The mind really afraid of not having a problem, because then there fél igazán, is no hogyha job. Nincs probléma, mert akkor nincs meló. But already you saw something. De már meglátsz valamit ebben a szünetben, hogy nem ő irányít. There is some ease. Van benne egy kikönnyedés. Akkor miért van elménk? But then why do we have the mind? I don't know answers of the questions why. Nem tudok választ adni azokra a kérdésekre, amik miért elkezdődnek, vagy ami legalábbis ebben a témában, hogy miért van. It simply happens, but egész don't csak make megtörténik, de ne. Your God. A lényeg az, hogy ne tedd az irányítóddá, az Isteneddé. Because you see, you felt good. Látod, mert jól érezted magad, kikönnyebbedtél. And then these things comes up. És aztán följön ez a dolog, és akkor rögtön átveszi az irányítást, és a hatalmat felettünk. És mi történik? A testünkben rögtön érezzük az érzelmeket, a fájdalmat, azt, hogy valamit tennünk kell, hogy valamit meg kell oldani, fájdalomtest, egy csomó tudattalan problémával kell megbirkóznunk. Úristen, mennyi munka, egy élet se elég rá. But this is a solution. De ez egy megoldás. A life solution which you tried right now. Egy élet megoldás. Hogy hagyd hátra ezt. Csak hagyd el. Of course, there will be some memories coming back. Természetesen az emlékek feltörhetnek, vagy ötletek, elképzelések. But look at them from yourself. Nézd őket az önvalóból. And don't make them gods. Don't make any idea, az Istenedé. Semmilyen ideológiát, félelmet, egy idézetet. Full Nisargadatta. Is he here? Itt van Nisargadatta? No. But yeah, nincs. I mean, yeah, he's here. Poor Nisargadatta, because itt van szegény. He didn't have attempt to produce quotes which gonna bring us suffering. Nem volt elég forog a sírjában most. He's turning around in his grave right now. Now you see how mind can make everything into a problem. Mindent valahogy problémává képes tenni, hogy molesztálni tudja a testünket. So our job is to az lenne a munkánk, hogy megkülönböztessük az elképzeléseket az élettől, hogy mi a gondolat és mi az elme. And what are you? És mi vagyok én valójában. Én nem egy gondolat vagyok. And you have really nothing to do. És semmit se kell tenned, ez az igazság. You have only something to do if you believe you are body and mind. Csak akkor kell tenned valamit, hogyha azt hiszed, azt képzeld, hogy te a test és az elme vagy. Ha azt képzeld, hogy te ez a test vagy és ez az elme, akkor rengeteg probléma van, amit meg kell, hogy oldjál. But if you ask the presence, de ha megkérdezed a jelenlétet, a jelenlétet, see what is the answer. Nézd meg, hogy milyen válasz van. What it has to overcome. Mind kell felülkerekednie, mit kell megoldania. Right now. Most és itt. Akkor nincsen elhivatottság sem. There is no commitment at all. Commitment towards?
mifelé? You know, I have one commitment. Van egy dolog, ami... This is my case maybe. I have one lehet, commitment. hogy ez az én ügyem. Not to suffer. Például a nem szeretnék szakmával szemben, vagy... About your job that you have chosen. You're committed to your job, your profession. But this is another story. Ez megint egy újabb sztori, nem? You are running away again. Elfutsz, nem igaz? I'm speaking about something. Beszélek valamiről. Biztos, mert meg akarom érteni, amit nem Because lehet megérteni. I want to understand that cannot be understood. Because it has to be understood and it nem will never be understood. Megértsed, és nem is lehet megérteni. Luckily it doesn't need understanding. Nagyon szerencsés, hogy nem kell hozzá megértés, hála Istennek. This is not something to understand. Ez nem valami, amit meg kell, hogy értsünk. Ez az, ami vagy. Understanding is an obstacle. A megértés az inkább egy akadály. Is dead. A megértés az is halott. You will not find understanding in the quotes in the book. Nem fogod megértésre találni az idézetekben, a könyvekben. Ezek csak járnak az igaz megértésen. Azon az megértésen, amit senki sem értett meg. Okay. This room is reality, let's say it. Na most pedig vegyük azt például, hogy ez a szoba a realitás, ez a valóság. Like this room, jelentsük let it ki be ezt. Reality. Legyen ez a valóság, ez a But szoba. you don't want to see it. De nem akarod látni. You want to have a label of it, or szeretnél you want to have a egy description címkét, of it. egy leírást látni But róla. Is it possible for description to be more real than reality itself? Valósabbnak lennie, mint a valóság maga a címkének. Tehát a címke képes-e valósabb lenni, mint a valóság maga? No. Yeah. Igen. This is a trap. Ez egy csapda. We follow this because we are afraid Azért of this. követjük ezt, mert ettől But félünk. see, this is safe. De lásd meg, hogy ez this biztonságos. Just sit down comfortably. Azért kérlek azt, hogy csak this kényelmesen ülj le. Safe. Teljesen biztonságos. Delicious. És csodálatos. De miért csinálja ezt az elmát saját maga ellen? But why then the mind does this? It's like it's against itself. The mind. If you are not the mind, ha te nem az elme vagy, it's not a problem. If akkor ez nem is probléma. Ha tudod, hogy te nem az elme vagy, akkor ez nem is probléma. De ha kétséged van ezzel kapcsolatban, és azt hiszed, hogy te az elme vagy, then the fear comes. Akkor a félelem is megjelenik. But are you really those thoughts? De te tényleg ezek a gondolatok vagy, than the presence which amik erősebbek a jelenlétnél, amiben megjelennek, ami teret ad nekik. Hát a teresség az erősebb. The space is more strong where they appear. És ugye a kérdés az volt, hogyan tudom megtartani ezt a terességet, azt, hogy kikapcsolom az elmét. The question is how to keep up this space and how to switch off the mind. Like this. Így. There is no how. There is no even how to. Nincsen rá módszer. How to keep the space. Hogyan tartjuk fel a terességet? Hogyan vagyunk képesek a teret fenntartani? Keeps you out of natural keeping the space. Természetes módon a tér megvan, nem kell fenntartanod. Sorry, say it again. Don't follow how to. Ne próbáld meg azt követni, hogy hogyan lennék képes. Csak engedd el, felejtsd el. How are you sitting here? Hogyan ülsz te most itt? Is it difficult? Nehéz? How? Hogyan? How? A hogyan? Jó, akkor most megkaptam a választ, hogy... Maybe I got the answer now. Yes, you got it. Hogy ne tegyem fel ezt a kérdést, hogy hogyan. Not to put up this question, how. How to. And how to? For million people will be million answers. És arra, hogy hogyan, 1 millió választ tudsz rá kapni, hogy hogyan. And it's gonna be their own projection for a moment. És mindegyik válasz, ami érkezik, egy projekciós lesz, csak egy
az egyéni kivetítésük, hogy akik választanak erre, hogy hogyan, az, hogy hogyan kell, ezt az Istenünké tesszük. And I'm just telling you, just rest. Én pedig csak azt mondom, hogy csak pihenj meg. This. Are you alive? Ha megpihensz, élsz, Are you here? Itt vagy? Yes, I am. Yes. Igen, itt vagyok. Igen. Look at this. Nézd meg ezt. This is how we perceive the reality. Ez ahogy érzékeljük a valóságot. We see, for instance, this bell. Látjuk ezt a csengettyűt. We see this bell. Látjuk? We can also hear the sound Hallhatjuk of it. is a hangját. And you know what? És tudod mit? And we are so amazed. Oh my God, look at this. Teljesen rácsodálkozunk. Ezt nézd meg. Such an amazing bell. Micsoda csodálatos csengettyű. Such an amazing bell. Elképesztő. This is something so solid, and this is something so amazing. Annyira But what is really szolid, more powerful? Annyira csodálatos. De mi az, ami ennél is erőteljesebb? Ez? Or the power which brought it into existence, which made it? Vagy pedig az erő, ami létrehozta ezt a csengettyűt? We think we are this body-mind. Azt képzeljük, hogy ez a test és ez az elme vagyunk. We think that we are this body-mind. Tehát azt képzeljük, hogy ez a test és ez az elme vagyunk. A problémáival. And beauties. A minden gondjával és dolgával. But how much more powerful is the power which brought it into existence? De mennyivel hatalmasabb az erő, ami létrehozta? Hogyan hasonlíthatnánk össze? And how can we think that we made it ourselves? Hogy mi magunk hoztuk létre magunkat. Of my body? Én rajzoltam meg a testemet. Did I do it? Én hoztam létre. Do I grow my hair Én right növesztettem a hajamat. Am I doing it? Én csinálom. Or they are growing? Vagy csak nő. Am I doing the breathing myself? Én irányítom, én lélegzem, vagy csak légzés van. Am I trapped here in this body? Be vagyok zárva ebbe a testbe. But I experience also this. I experience also this. Azt is érzékelem. Az összes Why hangot. do I think I'm only this? Miért képzelem azt, hogy csak ez vagyok? This is crazy. Ez őrültség, this is really crazy to think I'm only this. Azt képzelni, hogy csak ez vagyok. Mert ez a legerőteljesebb érzékelés. This is fixation, self-centeredness. Ez önmagunkra való fixáció, hogyha csak önmagunkra figyelünk. So I step out a little bit from és that. kilépek ebből egy picit. I see this is not the only object in és this meglátom, hogy ebben a szobában nem csak ez az egy tárgy van. This is not the only thing going on right now. Nem az egyetlen történés, ami itt van. It's not the only thing a múltbeli going on gondolataim right now. nem az egyetlen dolog, ami történik. Tehát az összes testi fájdalmat és betegséget. All the bodily pain and sickness. Akkor hagyjam figyelmen kívül. Shall I just disregard them? Don't make csak them into your gods. Ne tedd az Isten But also treat well this body, why not? De persze treat it well. Gondozzad ezt a testet, miért ne adnád meg a testnek, ami jár neki. And you will be treating it. És úgy is gondoskodni fogsz róla valamilyen módon, nem kell emiatt izgulnod. Don't worry. Semmiképpen se aggódjál. If you cut yourself your hand and you put it there, where are you? Levágod a kezedet, akkor hol leszel? Here, there? Ez vagy te, vagy az vagy te, a levágott kéz vagy a megmaradt rész. A láthatatlan vagyok nyilván. Még egyszer? A láthatatlan. I am the unseen. I am the unseen. The one that cannot be seen. So rest there. Akkor pihenj meg benne. So rest there. Pihenjél ott. And let it not be a question. És ne legyen kétséged e felől, vagy kérdésed. Let it land as the answer. Hagyd, hogy megérkezzen válaszként. And don't be satisfied with only mental description, but just see. Ne elégedjél meg az elmédnek a leírásával, hanem tele magad lásd meg. As I started the Szatszang today, all it's coming, hogy elkezdtem a Szatszangot a mai napon, minden jön és elmegy, minden csak egy jövés-menés. Word by word.
Szóról szóra. Just coming and going. Megérkezik és eltűnik. This mode, that mode, coming, going. A hangulatok is itt vannak, elmennek. We are simply sitting here. Mi csupán csak itt ülünk. There is no meaning into it. Nincsen. It's not necessary to have any meaning. Nincsen értelme, nincsen különösebb oka, értelme annak, hogy itt vagyunk, itt ülünk. Lehet, hogy hülyeség, amit kérdezett, de ha alszom, akkor nem látom ezt a jövés-menést. When I'm sleeping, I don't see this coming and going. Eventually wake up and it's coming. De amikor fölébredsz, akkor megérkezik, nem? Elalszol, akkor szerencsére nincs ott. We identify with that what we see, and this is the problem. Azzal azonosítjuk magunkat, ami látható, és ez okozza a problémát. With that what we see. Csak azzal azonosítjuk magunkat, amit látunk, és elfelejtjük, for something to be hogy valami látható legyen. It has to be something from where it springs from. Kell lennie valaminek, ahonnan eredezik. And they are both dancing right now. És mind a kettő táncol. Because this event is happening, no? Mert ez az esemény történik Nobody most. says it's not. Senki se állítja, hogy nem történik. It's only? Dice. Dice? The eyes. No, dice. Goes. Goes. It will go. Dies. It will okay, change. I heard dies. Like, okay. It will go. Meg fog halni, That's why we can enjoy, because it will go. Azért tudjuk élvezni, mert el fog tűnni. Sosem lesz ugyanolyan, el fog tűnni. So we have time to enjoy it. Tehát van időnk rá, hogy élvezhessük. És ne hozzuk be a múltunkat, és ne hozzuk be a jövőt ebbe. Ez az elpazarlása lenne ennek a csodálatos pillanatnak. Aliveness. Az életteliségnek. Peace. Békességnek. There is no time for problems. Nincs idő problémákra. No time for this. Nincs idő rájuk. We will not worship here our problems. Nem fogjuk isteníteni a problémákat. Thank you. Thank you. Köszönöm. Köszönöm. That wasn't easy. Ez nem volt könnyű. They think she's really crazy. She's weird. Oh my God, she's so crazy. Ez őrült. What is she doing here? Mit csinál itt? Oh my God. And they are listening to this. Oh no. És ezt hallgatják. We can also exist.
Látjátok, létezhetünk without problems. Problémáktól mentesen is. We can also exist not having even úgy something to say. Létezhetünk anélkül, hogy azt mondanánk. We can exist not knowing anything at all. Anélkül, hogy bármit is tudnánk, bármit is megértenénk. Not going anywhere. Anélkül, hogy bárhova is tartanánk. And at the moment I'm doing honest inventory of what's going on. Hogy őszintén megnézem, hogy mi is történik. And if it's not the case, és hogyha nem ez, ami most történik, nem I ez az raise ügy, up my hand felemelem a kezemet, and go forward. És tovább megyek. Or not. Vagy nem. As the microphone is next to me. Jó, hogy itt van mellettem a mikrofon, akkor fölvenném. Actually wanted to thank you and meg szeretném köszönni neked. Victor, right? És Viktornak, Victor ugye? and Emma for és Emmának. Wonderful time together. Csodálatos időért, amit együtt tölthettünk. This is the end of our retreat. Ciao! Ez az elvonulás vége beszéd most. El fogsz menni? No, but nem, de but it really helped me and I felt nagyon sokat segített nekem, és úgy éreztem, relief. hogy felszabadulok tőle. As I yesterday told you that vagy tegnap mondtam neked, I have this tension in my body and I feel it constantly. Feszültség van a testemben, és állandóan érzem. Now I can feel the moments where it's gone. És most érzékelem azokat a pillanatokat, amikor nincs itt. And I remember I asked you a question in Krakow about. És arra emlékszem, hogy Krakóban kérdeztem tőled. Having this energy around my head. Hogy van ez az energia a fejem körül. For like 1.5 month, 2 months maybe. Kb. 1,5-2 hónapja. It appeared quite often. Sokszor megjelenik. And I remember what was your reply to my answer. Emlékszem, hogy mit válaszoltál az akkora kérdésemre. It was the mind. Azt válaszoltad, hogy ez az elme, created this tension. Aki ezt a feszültséget létrehozta. So I think I just I know now the way to reduce this úgy látom, energy. Hogy megvan a módszer, megvan az út rá, hogy ezt az energiát lecsillapítsam. Akkor csináljuk. I think just letting go. Hogy csinálod? Csak elengedem. Egész egyszerűen, amikor elengedek. The emotions are no longer that powerful. Az érzelmek nem olyan erőteljesek akkor már. Sometimes when you say about this happiness in amikor beszélsz a jelenlétnek a boldogságáról, I don't know if I experienced it. Nem vagyok benne biztos, hogy tapasztalom ezt. Lehet, hogy számomra this relaxation. Ez inkább egy megnyugvás. I don't have to do anything. Nem kell, semmit se kell tennem. Yeah, so thank you for that. És ezt szeretném megköszönni neked. Szuper, we have to be really don't use even my advice or somebody else's még a tanácsaimat is, vagy bárki másnak a tanácsait. Absolutely literally, meaning that it has to be exactly happiness. Hogy 100%-ig ilyennek kell lennie. Például a boldogságnak kell lennie a jelenlétben. De azt a szót használtad, neked ez megnyugvás, lelazulás, és működik nálad. And you know it from inside. És ezt legbelülről érzékeled. But somebody would be like this, de hogyha valaki teljesen like this, and there is relaxation, for instance, és teljesen csak egy irányba akarja megvalósítani, és közben meg jön egy relaxáció, és kikönnyebség. És azt mondja, hogy ez biztos, hogy nem az, mert nekem boldogságra kell törekednem, mert ő azt mondta, hogy boldogságnak kell lennie. Pedig már belenyugodtál,
és mégis valami őrültséget követsz helyette. Csak engedd el. And in different moments it will és különböző pillanatokban különbözőképpen jelenik meg. Ez így rendben van. What you said about the head, that amit beszéltél a fejről. In Szatszang often happens. Hogy Szatszangon gyakran megjelenik, hogy az emberek jönnek, és és ekkora lesz a fejük. But it's also tension of the mind. De ez is az elmének a feszültsége. És te is ezt mondtad. I wanted to have answer in the head. A fejemben akartam a választ megkapni. How do I feel when I follow Hogyan érzem magamat, hogyha ezt követem? Így érzem magam. Big head. Óriási fejjel. Rengeteg energia. But just relax. De amikor megnyugszom. No answer is the answer. Nincs válasz, a válasz. The answer which can be given in words. Az a válasz, amit szavakban adhatunk, annak nincsen jelentősége, nincs haszna. And of course it happens. De persze megtörténhet. But for us to bring us there. De a lényeg inkább az, hogy odaérkezzünk meg, ami már vagyunk. Ahol már tudjuk a választ. Yesterday I had a lot of questions. Rengeteg kérdésem volt. I thought actually of making a list of questions. Gondoltam, írok is egy listát, egy kérdéslistát. And I remember what you said about that's the end of all stories. Amikor azt mondtad, hogy ez a minden történetnek, minden sztorinak a vége. And there came this realization. És akkor azt realizáltam, ismertem fel. That's I don't have any questions for you. Hogy egész egyszerűen nincs kérdésem számodra. Ez jó. I'm just very thankful. Great. Csak nagyon hálás vagyok. Great. Thank you very much. És nagyon szépen köszönöm. Remek. Én is köszönöm. Nice head. Jó a sapkád. Nice hair. No, I can't see you. Így nem látlak. When we humans had lived, like you told us before, az emberek, akik előttünk éltek, legalábbis right from the beginning, tudjuk a kezdetekkor, would we be then living and being like animals? Kind of. Hogy úgy éltek, mint az állatok a kezdetek kezdetén az emberek? Kind of. Yeah, but maybe even more sensitive and more. Igen, de talán érzékenyebben. Because we have this capacity of self-awareness. Mert megvan a képességünk arra, hogy öntudattal and to this beauty of animals we could add this quality. And not use it. I'm lost a bit. Just again, it's okay. Okay. I said kind of. Kind of. That part was okay. Igen, olyasmi, mint hogyha állatként éltünk volna. De sokkal csodálatosabb volt, mert megvolt a képességünk az öntudatra. És ugye nem egósan használtuk. For our own protection, our arra, hogy önmagunkat védelmezzük, az önmagunk javára, hasznára. Misunderstanding, ebből a félreértésből, amit az emberek kezdtek el, ezt a félreértést. A félreértés maga az, hogy ők szeparáltak a természettől, hogy ők irányítanak, hogy ők az istenek, övék minden. Ők birtokolják. Nice, no? Jól hangzik, mi? Life is the way it is for now. Az élet most olyan, amilyen. I also sometimes fantasize about this, how beautiful it could be. Én is szoktam fantáziákat szövegetni, like hogy milyen csodálatos lehetett. That is possible. És azt is látom, hogy akkor viszont lehetséges, hogy ez így legyen. And I really am amazed by that and I love it. But szeretem és csodálom, de ezen a bolygón mindent megtapasztalhatunk. The opposite of that also. Az ellentétjét is, a másik oldalát is ennek.
And from that we can take the qualities of compassion. Felvehetjük azokat a minőségeket, mint például az együttérzés. It would be lovely. Csodálatos lenne. Just knowing this simple thing that none of us is separate from nature. Ezt az egészen egyszerű igazságot, hogy egyikünk sincs különválva a természettől. Nincs szeparáció köztünk és a természet között. That we are actually the earth, we are actually this. All of us. Hogy mi magunk vagyunk ez a föld, mi ez vagyunk ebben a kifejeződési formánkban, egyek vagyunk. Yeah, but igen, de I don't know what to say more. Nem is tudom, mi más mondhatnék. I know I could dwell on this more, but tudnék még kapcsolódni, vagy elmélyülni ebben. And also this paradox of és ott van ez a paradoxon, paradox, actually, which we csodálatos paradoxon, I experience it at the moment. Amit ebben a pillanatban is tapasztalok. Of knowing that this is possible. Tudni azt, hogy ez lehetséges. And in the same time, és ugyanakkor egy időben ezzel experiencing of this azt is tapasztalni, so hogy ez everywhere. Nem így van. And we are in the middle of it. És mi a közepén vagyunk mind a kettőnek. It's like so open and also bring us to this unknown. És odavisz minket az ismeretlenbe. Maybe never know. Talán sosem fogjuk megtudni But a választ. Can aspire. De vágyakozunk rá. And I'm quite surprised from what I'm saying. Engem is meglep, hogy miket mondok. But this aspiration is beautiful. De az, hogy vágyakozunk rá, hogy szeretnénk ezt, ez önmagában csodálatos. Yeah. Yeah. It's also said that we are kind of God and the human in this body, both. Azt is mondják, hogy mi vagyunk az emberi testben, az ember és az Isten egy helyen. És ezért megvan az isteni minőségünk és az emberi minőségünk is. Egység, szépség. But also this ignorance, de ugyanakkor ott van az arrogancia, az ignorancia, az egoizmus is. It's all in this body. Mindebben a testben megfér. It's our experience. Ez a tapasztalásunk. Funny. Vicces. To bring just one example, hogy felhozzak egy példát. Beautiful and fine functioning car. What? Car? Yes. You have a. Okay. And it's the engineers who built it had many problems to solve with their mind. Egy remek járműved van, és a mechanikusok úgy hozták végre, hogy rengeteg probléma legyen, amit meg kell oldani. Yes. Hogyha nem lenne ilyen jó járművem, akkor gyalog kéne hazajutnom. Of course it's good. Néha a problémákat azért van az elménk, hogy megoldhassuk őket. God created mind, no? Isten hozta létre az elmét is, nem igaz? God's creation. Az elme is az Isten kreáció. It's such a beautiful creation. És egyébként egy csodálatos teremtmény. It can be used in beautiful way, but also csodálatos módokon lehet alkalmazni. Human parts takes over. De it can be used funny ways. Emberi részünk veszi át az irányítást, akkor bizarr módokon is megnyilvánulhat. But you know, we said in Szatszang, it's
Maybe the language is not very good actually in Szatszangon nem biztos a nyelvezet megfelelő, mert azt használjuk, hogy elme, és akkor az elme ugye a fő ellenségű, mint valami negatív dolog. There is nothing wrong in mind. De valójában semmi rossz nincsen az elmében. Where I face the mind. Amikor szembenézek az elmével. When there is something funny happening. Amikor valami vicces történik, where it's really like too much. Amikor valami túl sok, too much, és too amikor crazy, túl sok, túl őrült. It's obsession about the past, obsession about the future. Megszállottsága a múlttal és a jövővel. Only this I mean, but in general mind, ezekre oh my God, gondolok, it's just pure beauty. Általánosságban az elme egyébként csodálatos és God's creation. És az Isten teremtménye ugyanúgy. Are there not some problems you also want to nincsenek problémák, amiket meg szeretnénk oldani, például, how this illusion comes into existence and appearance. Hogy hogyan jelenik and meg a is it possible then to know what you are? Lehetséges tudni, hogy mik vagyunk, és gondolkodni a problémákon, és hogy képesek legyünk megoldani őket. Kettőképp képes együtt lenni. Lehetséges, de az a fontos, hogy a megfelelő legyen a sorrend. Mit értek a sorrend alatt? Hogy kezdjük azzal, hogy nem létezünk. A nem létezéssel indítsunk. Ta-da! Okay, this is the rule. Ez a szabály, okés? If you start this way. Hogyha így kezded el az egészet. If you ground yourself this way. Hogyha feel yourself this way, then hogyha yes. így érzed magad, hogyha így vagy földelve, akkor igen. In the world mostly. De amit látok a világban leginkább. It is so rare. Ami nagyon-nagyon ritka ez, hogy így közelítsük meg. It is so rare. Annyira ritka. It's really rare. Tényleg nagyon ritka. Most of the people, a legtöbb ember, they hear some awareness somewhere there. Hallanak róla, valami tudatosság. Good. Igen. Szatszang. Nem rossz van valami. But this, let's follow this. De ezt kövessük, ezt inkább. Ezt csináljuk. And the result of that. És mi az eredmény? Ugyanaz lesz az eredmény, mint ami mindig is volt. But if we start with this beautiful order, de hogyha ebben a sorrendben közelítjük meg, then let it unfold. Utána hagyhatjuk, hogy kibontakozzon. We don't know how, but nem tudjuk, hogy hogyan, csak megengedjük. Hadd jelenjen meg, ahogy szeretne. Csodálatos, nem igaz? Or maybe sometimes vagy lehet, hogy néha the energy might just stay within. Hogy az energia csak bent marad. For some people it does. Pár ember számára ez történik. There is no rule. Nincsen általános szabály. Yeah, what's really so important in Szatszang, I will repeat it in the end. Volt valami nagyon fontos az egyik szatszangon, amit most megismételnék. That if you find yourself in this space, ha úgy találod magadat, hogy ebben a terességben vagy, of really not having problem, not knowing anything at all, ahol nem tudsz semmit, ahol nincsenek problémáid, of this peace, ahol békesség van. I'm not gonna name it, you know what I mean. Nem fogom elnevezni most, jó? Tudod, mire célzok, mire gondolok. It's really good to be a while like this, at least a while, not to rush into the next. Nagyon jó, hogyha megidőzünk ebben, és nem sietünk tovább a következőre.
következő dologra. So for now we could just sit here in this room. Tehát most csak ülhetnénk itt ebben a szobámban, teremben. And not something entertaining doesn't have to really happen. Nem What's more szükséges, hogy valami important for szórakoztasson minket, sokkal fontosabb számunkra. Is to it's to recognize really that the space hogy ez a tér, of being empty is trustable completely. Hogy üresnek lenni, ebben megbízhatunk. That there is nothing to worry, there is nothing nincs to miért fear, aggódnunk, nincs there miért is félnünk, nothing to do, nincs semmi, there amit is tennünk nothing to kellene, overcome. nincs semmi, amin felül kellene Because kerekednünk. how would you like to change the world if you Hogyan really szeretnéd will megváltoztatni a világot, hogyha find this trust, nincs you will meg have benned a doubt bizalom, about it? hogyha kétség van benned? See for yourself that Lásd this meg is safe. magadnak, hogy ez biztonságos. So also in a way our brain will be trained here. És ezáltal az elménket is This is something new what I'm saying right now, but it comes up like this. Valahogy így jön föl nekem most. Ez So most there is új. empty space here. Itt van az üres tér. We are this empty space. Mi vagyunk ez az üres tér. This pure space, ez a tiszta tér, which can't be touched, which amit can't nem lehet be megérinteni, hurt. Amit nem lehet hallani. But let also the mind understand how safe is that. Engedjük meg, hogy még az elme által is fölfogjuk, hogy milyen biztonságos ez. Also how powerful in a way that it holds really everything. Hogy milyen erőteljes, milyen erős, hiszen minden benne jelenik meg. So next time you will have doubts. Tehát legközelebb, hogyha a kétség merülne fel, or the mind will comes up to bring you somewhere else. Vagy az elménk valahol máshol szeretne minket irányítani. You can also bring this and to confirm to yourself, look. Hogy fölhozhatod ezt, és visszaigazolhatod önmagad számára, hogy lásd. You don't have to go there. Nem kell, hogy oda menjél. You don't have to do that. Nem kell, hogy azt tedd. You don't have to look for nem kell happiness there. Keresned ott a boldogságot. Everything is fine right now. Minden úgy jó, ahogy van most. So those thoughts also can serve us. New thoughts now. Tehát ezek a régi gondolataink konzerválnak minket. But that let them be also alive, so they are not just repeating past, but they are confirming. Hogy visszaigazolhassanak, és ne csak a múltnak az ismétlései legyenek ezek az új gondolatok. The very nature. A természetük szerint. You don't need me. Nincs szükségetek valójában rám. You don't need the teacher. Nincs szükségetek tanítóra. You don't need a book. Nincs szükségetek könyvekre ehhez. You don't need a quote for that. Nincsen szükséged idézetekre. Nincsen szükség gyakorlatra. You don't need a human, you don't need anything. Nincsen emberre szükséged, valójában semmire sincs szükséged hozzá. It is here. Mert itt van már. Am I speaking something out of blue completely or not? Valami teljesen újat mondok? Elfogadhatatlan, amit mondok. And if you have a problem, let's say you have unbearable problem. És van egy problémád, egy elviselhetetlen probléma. Katasztrófát észlelsz, nagyon rosszul érzed and there is magad. Nobody next to you to help you. És nincsen senki körülötted, hogy segíthessen. Nobody. Senki sem. You have no book around. És nincsen könyv se, amit levehetni a polcról. You have no friends close Nincsenek by. barátok a közeledben. What you gonna do? Akkor mit fogsz tenni? How would you bring yourself?
What way? Hogyan találod meg az önvalód? Milyen módon? Practice this now. Gyakorold ezt most. How? A hogyant. And see how available is it. És azt is lásd meg, hogy mindig elérhető ez. It's not dependable on anything. Nem függ semmitől sem. And you have always that. It's always here. És mindig jelen van, és mindig veled van. And its power, it's not in any statement. És az ereje nem bármilyen kijelentéstől függ. Its power, it's not in any knowledge. Az ereje nem függ semmilyen tudástól. Any good intention. Még a jó szándéktól sem függ. Any spiritual something. Bármilyen spirituális akármitől. Its power has no particular quality. Az ő erejének nincsen semmilyen tulajdonsága, minősége, különös minősége. You don't have to do anything to deserve it, to have it. Nem kell semmit se tenned érte, hogy megkaphasd. You are already it. Mert már ez vagy. Just confirm this now. See. Ezt csak igazold vissza, lássad. So then you understand what non-duality means. És akkor azt is megérted, mit jelent az, hogy nem duális, nem kettős. Nothing to confirm this. Nothing to prove this. Semminek se kell visszaigazolnia, semminek se kell bebizonyítania. Nothing even to say this is it. Semmi sincs, ami kijelenthetné, ez az. You are in the center of it already. Már megértettél belőle sokat már most is. Doubts happen in the mind only. Kétség csak az elmében jelenik meg. No big deal. Nem nagy ügy. You see it. Látod? Okay. Én a terességről szeretnék kérdezni. I would like to ask a question about the space. Létezhet, hogy ezt a terességet a testünkben érzékeljük? Can we experience this space in our body? Is it possible that we experience this space in our body? Yes. Igen. Volt olyan tapasztalásom, I had an experience, hogy ilyen légzés gyakorlattal próbáltam kapcsolódni önmagamhoz. Doing pranayama, then I tried to connect with myself. És egyszer csak robbanásszerűen elöntötte a testemet a tér, tehát hogy éreztem, mintha valami feltöltötte volna a testemet. Then all of a sudden, like an explosion, something filled up my body. De olyan is volt, amikor nem volt ez a robbanásszerű dolog, but then again, there were times when there were no explosion, but lassan kitöltötte very slowly something filled up my body. Csak ennyi lenne a kérdésem, hogy érezhetjük saját magunkba? Hogy érezhetjük? Tehát, hogy érezhetjük-e magunkba ezt a teret? So the question is basically if we can experience, if we can feel the space inside our body.
It's even more truth to say that igazabb lenne azt mondani, than anything else. hogy ez a test is a tér. The awareness just confirmed this. És a tudatosság csak visszaigazolja ezt önmaga számára. It feels we are the body. It's like we are solid made of it. Úgy érezzük, hogy ez a test, ez szolid. Is the space. Az egyetlen élő ebben a testben a tér, a teresség. The only alive part of this body is the space. Az egyetlen élő része a tér ebben a testben. It does everything. Mindent ő végez el. But we will be living in the feeling also of the body. It's fine. You don't have to érzékeljük a testünket. Keep this experience and go back to nem kell ezt a tapasztalást fenntartani, vagy visszamenni ebbe a tapasztalásba. Ez elég volt, és elvégezte a dolgát, hogy megértsed és lásd ezt. All the space. Minden a tér. Köszönöm. Yeah, just make yourself available for unknown. Csak tedd magadat elérhetővé az ismeretlenre, hogy megmutathassa, hogy megláthasd. Because otherwise, if we are not making ourselves available, ha nem engedjük meg, then what's happening in our life, it's just repeating of the old. Ami történni fog az életünkben, mindig a réginek csak az ismétlődése körbe-körbe. In meditation, for instance, amikor meditációban vagyunk például, are open, available, és nyitottak vagyunk, és elérhetőek, akkor ezek a megtapasztalások egész egyszerűen csak megjelenhetnek. To confirm, hogy visszaigazolhassák that what we are inquiring. Azt, amit valójában keresünk. How is it, everybody? Hogy érzitek magatokat? Good. Jól. Yes. It's clearing. Tisztul? A bit. Egy picit. Or not. Vagy nem. Yeah. Yeah, not. Igen, nem is. It's fine. Rendben van. So let's close with some silent sitting. Ezt a mai alkalmat egy kis csendes üléssel fejezzük be. Don't worry. Ne aggódj semmin se. Forget everything. Felejtsél el mindent. Forget everything. Felejtsél el mindent. Forget the mind. Felejtsd el az elmét is. It's possible. Lehetséges. Life still functions. Az élet ugyanúgy működik.
And when we soon open our eyes, nothing changes. Really. És amikor nem sokára kinyitjuk a szemeinket, semmi sem változik valójában. Thank you for Szatszang. Köszönöm nektek ezt a ma esti Szatszangot.